Sok szeretettel üdvözlök mindenkit, ez itt a Mobil Arena YouTube csatornája, és a témánk a Véger, ami azt jelenti, hogy főleg powerbankekről, tehát külső aksikról lesz szó. És a Végert lehet, hogy ismeritek, mert egyrészt kaphatók Magyarországon a termékei, másrészt pedig ők nem csak saját néven gyártanak dolgokat, hanem OM és ODM gyártás is csinálnak, vagyis hát vannak olyan termékek a magyarországi piacon is, amelyeket a Véger gyárt, csak nem így hívják őket. De ugye tavaly jártam náluk, és akkor elvittek az aksi gyárba, ami egy nagyon-nagyon érdekes túra volt, és nagyon sok mindent tanultam, és nagyon sok mindent láttam. Úgyhogy idén ezt nyilván nem ismételtük meg, mert tök fölösleges lett volna. Viszont hát ugye nyakunkon van a berlini IFA kiállítás, ahol a Véger is ott lesz, és miután jóba vagyunk, ezért most Kínában, a Shenzheni központjukban megmutatták nekem a teljesen új szortimentet, amiket az IFA-n fognak bemutatni, de már azt mondták, nyugodtan itt publikálhatom, és ezek alapvetően olyan cuccok, amik a következő hát negyed évben piacra kerülnek világszerte, köztük Magyarországon is. És ami a legfontosabb ebben a történetben, hogy a Véger most kilépett abból a szerepből, hogy ők csak külső aksikat gyártanak, hanem azt mondták, hogy hát képesek vagyunk mi másra is, szóval most már más termékekkel is bővült a portfólió, többek között mondjuk töltőfejekkel, meg kábelekkel. Nagyon örülök, hogy van egy tök jó kapcsolatom a Végernél, méghozzá Juna, őt itt látjátok a képen, aki egy nagyon mosolygós kínai lány, és ő az, akivel először felvettem a kapcsolatot, és tavaly is ő kalauzolt végig, és most pedig ő segített abban, hogy be tudja mutatni nektek ezeket a cuccokat, és most már tudunk specifikációkat, meg árakat, úgyhogy ezeket fogom itt most elmondani. Egy fontos dolog van, hogy egyelőre ugye van egy ilyen tólig határ az árak között, tehát ők úgy árazták be a termékeket, hogy van egy minimum meg egy maximum ára, ami szerintük majd releváns lesz az európai piacon, de hogy még nincs fix áruk, úgyhogy én mindig a maximumot fogom mondani, tehát ennél drágább nem lesz, mint amit mondok, hanem csak olcsóbb lehet, ahogy haladunk előre az időbe, szóval lássuk. Az első dolog, amit mutatnék, az egy egyszerűbb dolog, ez a Pocket Power nevű szériának a kisebbik tagja, az a neve, hogy W1220. Ez egy meglehetősen kompakt, de 10.000 mAh-órás kapacitású külső akkumulátor, ami 45 wattos töltést tud leadni. Ami érdemes látni rajta, hogy ugye van alul egy USB-A, és ami ennél a cuccnál még praktikus, hogy oldalt van egy fix kábel, amit úgy tudsz kinyitni, hogy kicsit letolod, és akkor így ki tudod húzni, ha pedig vissza akarod tenni, akkor szintén azon, hogy visszatolod a helyére, és felhúzod, és akkor az egyben egy ilyen akasztó is. Szóval ez egy ilyen meglehetősen kompakt kis cucc, és igazából lehet azért főleg az árával fog hódítani, mert az maximum 35 euróba fog kerülni. Ennek van egy nagyobb testvére, az a Pocket Power W2097, ez pont dupla akkora, tehát 20.000 mAh-órás, de ez már 100 wattot tud leadni, és ugyanaz a kábeles megoldás van rajta, mint amit az előző modellnél is látunk, vagy a kisebb testvérnél látunk, hogy van rajta USB-A, van oldalt még egy Type-C, meg ugye ott van ez a logó kábel, amit ugye így ki tudsz hajtani ugyanúgy, és ez még az a szint, amit fel tudsz vinni a repülőre, illetve ami fontos, hogy rajta van a 3C-s jelölés, ami Kínán belüli belföldi járatokon kötelező akkor, amikor egy külső aksot felviszel, ha ilyened nincs, akkor el fogják venni a security-n, de a Végernek az összes termékén rajta van. Ez a cucc már 50 euró körül fog menni. Na, amit nagyon szerettem, az a PowerTank Mini. Egyrészt írtó jól néz ki, van egy fix kábel, ami egyben fogantyú is, minden ki- és bemenet az input és output, tehát tölteni is tudsz rajta, meg áramot is ki tudsz venni a segítségével. Alul van egy felcsavarható Type-C, ami 85 cm-re kihúzható. Ezt szerintem állati praktikus, nem kell a kábellel szórakoznod, hiszen bele van integrálva. Csúszásgátló van alul, hogy ha leteszed egy asztalra, akkor ne csúszson ide-oda, és felül pedig van egy felhajtható kis csíkettes töltőpad rajta, ami természetesen ugye iPhone-t és egyéb MagSafe-es dolgokat is tud tölteni. Ez egy 25.000 mAh-órás kapacitású dolog, tehát még mindig repülőgép kompatibilis, és összesen le tud adni 225 wattot, ami azt jelenti, hogy a két Type-C-n egyenként 100 wattot, meg még a Qi2 még tud 25-öt. Ezen is van kijelző, és ez nem csak ilyen egyszerű kijelző, hanem ez bemutatja a portonkénti töltési sebességet, illetve, hogyha megnyomod még egyszer a gombot, akkor az akkumulátor hőmérsékletét is mutatja, és van egy ilyen akkumulátor állapot kijelzés is,
ami a degradációt mutatja, valamint a ciklusszámot, szóval ez egy elég összetett kis termék, ennek maximum 100 euró lesz az ára, szerintem ez marha jó kis termék. Lesz neki egy nagy testvére, a PowerTank Ultra, most itt Shenzhenben csak egy mockupot tudtak mutatni, mert az igazi termék az már úton van Berlinbe az IFA-ra, és hát az már hajóval van úton, mert 50 000 mAh kapacitású dologról van szó, ami 305 wattot tud összesen maximálisan leadni, ez viszont már 200 eurós kategória, ezt már nem viszed fel a repülőre, tehát ez egy ilyen nagyobb disznó, ami sokkal több áramot tárol, mint azok, amik repülőgép kompatibilisek. Na most csinálnak MagSafe-es cuccokat, elég sok mindent. Ugye ez egy ilyen tök standard dolog, hogy van ez a kis vékony töltő, vagy illetve powerbank, amit rá tudsz dobni az iPhone-ok hátuljára, amit a Véger csinál, az egy 1 cm alatti vastagságú dolog, 5000 mAh kapacitással, ezen is van egy kijelző, ami mutatja az akkumulátor százalékát, és 20 wattot tud leadni, ennek egyébként 40 euró az ára, ami praktikus benne, hogy ehhez is van egy ilyen kis kábel mellékelve, tehát hogyha nem mondjuk egy iPhone töltesz vele wireless, akkor egy ilyen kis Type-C kábel bele van integrálva a kis csomagocskába, ami szerintem tök praktikus. De ha már MagSafe, van nekik egy MagCore Ruler nevű tényleg egy ilyen cóstok méretű cuccuk, ez 35 euróba fog kerülni, nagyjából úgy néz ki, mint egy szóstok, és úgy is működik, ami azt jelenti, hogy kihúzható kábel van benne 90 cm hosszan. Ezt lehet bedugni a töltőfejbe, tehát hogy ezt te dugod be abba, amiből áramot szeretnél kivenni, és utána ki lehet így nyitni, tehát hogy fel lehet hajtani a tetejét, és akkor két dolgot tudsz egyszerre tölteni, az iPhone-odat, meg esetlegesen mondjuk az órádat, és ugye lehet variálni, hogy álljon, mert hogyha mondjuk órát nem akarsz tölteni, akkor az egész egy ilyen kis töltő állványá is alakítható, és akkor vízszintesen is, meg függőlegesen is rá tudod tenni az iPhone-t, ami pont volt ott a Végernél, mert hát nyilván van nekik, mert azzal tesztelgetnek. Szóval, hogy ez egy ilyen kis apró töltőállvány, pont azért, mert ilyen kis pici, meg kompakt, a Véger még tesz rá egy ilyen kis kulcstartószerűséget, vagy karabinert, amivel fel tudod applikálni az övcsatodra, vagy a táskádra, és akkor mindig veled van, mindig kéznél van ez a kis töltő megoldás. Most ami érdekes cucc még, az a Power Can, ebből 2 van, méretben majdnem ugyanakkorák, pici eltérés van, viszont amiben közösek, hogy mind a kettő 20 000 mAh-t tud tárolni, és 100 wattos töltésre alkalmasak. Az olcsóbbik van rajta 2 port, meg van még egy, ami egy fix kábeles dolog. A drágábbiknál is megvannak ezek a portok, de a tetején van egy csikettes MagSafe töltőpad, hogy ugye wireless is tudjál tölteni dolgokat. Ugyanaz a kijelző megvan, amit ismerünk, ezek a körökkel, ugye a feladott meg a leadott teljesítmény kapcsán. Mind a kettő marha jó méret, tök jól meg lehet őket így ragadni, tehát hogy abszolút ilyen kézkomfortos cuccok, és ahhoz képest, hogy mekkora kapacitás meg töltési teljesítmény van bennük, mind a kettő nagyon kompakt, nagyon kis perfekt kis utazós cucc, a kisebbiknek 60 eurós ára lesz maximum, ami szerintem egy nagyon kedvező ár, a másik, ami egy kicsit nagyobb, az ugye 80 euróba fog kerülni. Na most ami új, és eddig nem volt a Végre kínálatában, azok a töltőfejek, ezeknek X-Charger a közös nevük, de most 3-at mutatnék meg. A legkisebb az tényleg nagyon picike, ez egy PD30-as cucc, tehát 30 wattal tud tölteni a C-n, és 18 watton USB-A-n. Nagyon jó, hogy ezt ilyen kisméretben is meg tudják már oldani. Az egyen nagyobb méret sem nagy, de az már 4 portos, és 65 wattos összteljesítménnyel még mindig elég kicsi tud maradni, és a saját kedvencem pedig az már inkább egy hagyományos méretű töltőfej, de abban van egy integrált Type-C kábel, ez a felcsévélhető, ami 90 cm hosszúra ki lehet nyújtani, és ez is 65 wattos összteljesítményre képes, és azon kívül, hogy benne van ez a feltekerhető Type-C, azon kívül van még USB-A és még egy C extraként, szóval ez egy hasznos kis cucc szintén. Az egyik személyes kedvencem az a 60 euróba kerül, ez itt, az a neve, hogy Flow Station. Ez egy asztali töltő hub, tehát hogy ennek kell egy betáp, amit ugye rá kell dugnod valamilyen konnektorra, vagyis ez főleg irodába, éli szekrényre, otthoni asztalra alkalmas, hogy tegyed. Az alja le is tapad, ami nagyon hasznos, mert akkor így nem dől el, hiába rángatod erre-arra,
és kapott egy kijelzőt a szokásos infókkal, de ha ráteszünk egy telefont, akkor látszik a portonkénti töltési sebesség is, valamint a hőmérséklet. Összesen 100 wattos kimenő teljesítmény van, 2 darab Type-C és egy USB-A van a felcsavarható kábelen kívül. Én azt gondolom, hogy ez egy nagyon-nagyon jó pofacóc, csak tök jó lett volna, hogyha tesznek a tetejére egy csíkettes töltőfejet, de szerintem azt a jövőre meg fogják oldani, és akkor tényleg nem fog kelleni semmilyen kábelt magaddal vigyél. Ha már kábel, akkor van nekik egy új kábelük, amiben az az érdekes, hogy egy kijelző mutatja a töltési sebességet, nem csak azt, hogy hány watt, hanem azt is, hogy hány volt, meg hány amper. Ez egy 240 wattos energiaátvitelre alkalmas kábel, viszont csak 2.0-ás USB az adatátviteli képessége, ugyanakkor hát kedvező árfekvésű, mert 15 euróba kerül. Ami érdekes, hogy még mindig gyártanak autós töltőt, ilyen szivargyújtós megoldást, mert ez az egyik legkeresettebb termékük a piacon. Miközben ugye hát azt látjuk, hogy mennyi autóban van már beépített ilyen-olyan cucc, de mégiscsak az van, hogy hát nem mindenkinek van új autója, szóval, hogy ez egy tök népszerű termék, egyébként 25 euróba kerül, és hát ugye nyilván akkor is hasznos, hogyha nem csak egy dolgot akarsz az autóban megtápolni, hanem többet is, mert hogy ez egy olyan megoldás, aminek van egy felcsévélhető kábele gyárilag, aminek vagy Type-C vagy Apple Lightning a vége, és ezen kívül is van még egy plusz C, meg egy USB-A is extraként, szóval ez is egy tök jó pofa cucc. És mindezeken kívül vannak még az ilyen nagyon népszerű korábbi szériák, amikből van olyan, ami ugye ilyen 2 kábeles megoldás, meg van olyan, ami már 4 kábeles megoldás, szóval ebből a szempontból is ezeket bent tartják a kínálatban, mert azt látják, hogy a leginkább keresett termékek. Úgy néz ki, hogy az emberek szeretik azt, hogyha vannak integrált kábelek egy külső aksiban, mert akkor annyival kevesebb bonyodalom, pláne, hogy a több is van benne, akkor még inkább jobban járnak, és ha még többféle is, akkor pedig tényleg a legtöbb ember, vagy a legtöbb vásárló úgy érzi, hogy neki egy ilyen cuccra szüksége van, szóval ezek a külső aksik is még marhára mennek náluk. Na és akkor van egy teljesen új széria, ennek az a neve, hogy Fuerza, ami egy spanyol név, és igazából a Powernek ugye az erőnek ugye a spanyol megfelelője. Ebből 3 verzió van, az 1-es, a 2-es, meg a 3-as. Nagyon hasonlóak egyébként így kialakításra, mert megvan ugye rajtuk a dupla körös kijelző, és megvan rajtuk az integrált kábel is, és ugye kapacitásban is úgy haladunk, hogy 10.000 mAh, 20.000 mAh, meg 27.000 mAh, és 20 watt, 45 watt és 65 wattos kimenő teljesítményre képesek ezek a masinák. Szóval, hogy ez egy új széria, ami az ilyen megfizethető külső aksi gyakorlatilag, benne van ugye a Type-C, benne van a Lightning port is, gyárilag integrálva, úgyhogy ezek is fognak érkezni valószínűleg még az idei évben. Azt lehet mondani, hogy a legolcsóbb modell, a Fuerza 1, az ilyen 28 euró körül lesz, a Fuerza 2 40 eurót fog kóstálni, míg a Fuerza 3, ugye a 27.000 mAh, az pedig 50 euróba fog kerülni maximum az európai piacon, úgyhogy ezek vélhetően abszolút kelendőek lesznek, és tipikusan egy olyan powerbank, ami hát ez ilyen olcsón akarod megúszni, de azért nem árt, hogyha tud ezt-azt, és viszont nem vágysz különösebb extrákra, akkor ezek ilyen nagyon praktikus berendezések. Na, szóval, hogy ezek a Végernek az új cuccai. Ezeket fogják hozni Berlinbe, ott majd biztos mindenki más is megnézi. Én azt láttam ebbe az egész dologba, hogy egy óriási line-upjuk van már most is külső akkumulátorok kapcsán, és azzal, hogy egyrészt nyitnak arra, hogy legyenek ilyen asztali töltők, meg töltőfejek, meg kábelek is, gyakorlatilag a teljes töltési ökoszisztémát tudják biztosítani, és egy csomószor az jött le, például ugye ez ennél a MagSafe-es rácsapható cuccnál, hogy én nézegettem, és mondtam, hogy hát láttam más cégeknél, hogy ezt vékonyabban meg tudják oldani, láttam más cégeknél, hogy ezt kompakt formában megadják, adott esetben lehet, hogy egy picit olcsóbb is, de vannak olyan termékeink, amik már azért mennek, mert a név, a Véger név, az igazából úgy néz ki, hogy bizonyos piacokon kifejezetten ismert, és azt tapasztalják, hogy nem kell itt a
legfantasztikusabb specifikációt elővillantani, mert vannak ügyfelek, akik kifejezetten a Végert keresik, és azt mondják, hogy jó, kéne egy MagSafe-es külső aksi, de jó, hogy van a Végernek, akkor veszek egy olyat. Szóval, hogy nem minden termékkategóriában próbálják a legizgalmasabb terméket összerakni, de vannak olyan cuccok, amik kifejezetten jól sikerültek, ugye a PowerCan is ilyen, amit említettem, meg ugye a FlowStation is ilyen, ezek szerintem nagyon jól eltalált termékek, úgyhogy úgy néz ki, hogy kiléptek az ilyen nagyon basic szintről, és azok a Véger külső aksik, meg egyéb tartozékok, amiket most hoznak az európai piacra, azok már egy magasabb kategóriát képviselnek, miközben nagyon erősen próbálják tartani az árakat azon a szinten, hogy megfizethető legyen bárkinek. Na most, amit még a sztorival, vagy a dologgal kapcsolatban akartam mondani, hogy azért volt néhány ilyen technikai jellegű kérdésem. Ugye az egyik ilyen fontos kérdésem az volt, hogy mi van a szilícium-szén technológiával. Ugye ez telefonokban már abszolút jelen van, és lehetővé teszi, hogy minél kisebbek legyenek az akkumulátorok. És azt mondták, hogy ez egy folyamatos vizsgálat alatt áll náluk is. Tehát ők ezt tudják, hogy van ez a technológia, nyilván tudják, tesztelik ezt a technológiát, nyilván tesztelik, de azt mondták, hogy vagy egy külső aksinál azért másképp építesz be egy akkumulátort egy házba, mint egy telefonnál. Tehát, hogy egy sokkal védettebb valamit kell létrehozni, sokkal inkább biztonságosabban kell ezt elhelyezni, sokkal több fontos paraméter van, aminek meg kell felelni, és amíg nem 100%-osan safe, tehát biztonságos a dolog, addig ők inkább nem mennek bele. Ugyanakkor látják benne a potenciált, hiszen ők is tudják, hogy ezzel még vékonyabb, még kisebb, még kompaktabb berendezéseket lehet gyártani külső aksi fronton is. Vagyis én azt gondolom, hogy ha idén nem is, de valószínűleg jövőre már nem csak a Végernél egyébként, hanem valószínűleg más cégeknél is fogunk látni olyan powerbankeket, olyan külső aksikat, amik szilícium-szén technológiát használnak, és ezzel ugye az eddigieknél is kisebb méretben lehet ezeket majd gyártani. Szóval nagyon kíváncsi vagyok, hogy jövőre mit fognak mutatni, akár a Véger, akár valaki más. Vagyis, vannak ezek a termékek. Most ez egy ilyen gyors áttekintés volt az összes újdonságról. Ott lesznek Berlinben, nyilván odaugrom hozzájuk, megnézem, hogy mi újság a standon. Arról külön valószínűleg nem készítek videót, tök felesleges lenne, hanem amit tehát ugye megbeszéltem már a Junával, hogy ha ő hajlandó arra, amit tavaly is csináltunk, hogy ide küld egy rakás Véger terméket, amiben most már nem csak külső akkumulátorok vannak, hanem töltőfejek, meg kábelek is, akkor nagyon szívesen bemutatom őket külön-külön egyenként, kipróbálva, letesztelve itt ezen a tesztasztalon, és akkor már lesznek fix és végleges európai árak is, meg magyarországi árak is, és akkor eldönthetitek majd ti is a látottak fényében, hogy érdemes-e nektek is esetleg egy Véger termék vásárlásán gondolkodni. Nekem azért, mert láttam a gyárat tavaly, és láttam azt, hogy átolt szettig ők csinálnak mindent, tehát bányájuk van, amiből jön a lítium, és aztán a tokozástól kezdve az elektronikán keresztül az összeszerelésig bezárólag, meg a csomagolásig bezárólag mindent ők csinálnak, nincs igazán külsős partner, külsős beszállítóba a történetbe, hanem minden saját fejlesztés és gyártás és termék, ezért aztán nekem ez egy nagyon meggyőző élmény volt így tavaly, szóval azóta úgy gondolok a Végerre, hogy lehet, hogy nem annyira ismert brand itthon, mint egy Xiaomi, vagy egy Ugreen, vagy egy Anker, ugyanakkor viszont hát felkészültségben, meg tapasztalatban nekik is megvan az a hátterük, ami miatt én úgy érzem, hogy ezekről így lehet beszélni, meg egyáltalán nem gáz. Szóval, hogy szerintem a Véger cuccokra én így úgy tekintek, hogy hasznosak, és hát nyilván nekem is van Véger cuccom, tehát van olyan külső aksi, ami Véger gyártmány, és használjuk is, és hát alapvetően kutya baja, úgyhogy nagyon kíváncsi vagyok, hogy az új széria az mit fog majd képviselni. Na, ennyit akartam ebbe a videóba. Junának innen is köszönöm, hogy beengedett oda a székházba és végigmutogatta az összes cuccot. Mindenki másnak, aki végignézte ezt a videót, szintén köszönöm a kitüntetett figyelmet. Ha még nem vagy feliratkozva és szeretnél hasonló tech témákról hallani, meg nézni itt ezen a csatornán, akkor létszi, ragad meg a lehetőséget és iratkozzál fel, és nagyon hamarosan találkozunk egy következő videóban. Addig is minden jót kívánok, sziasztok!